A ribancoknál most az a hír járja, ennek a három cigánynak nincs párja. Bevesszük a város térdre, lányok, nem hiába élünk úgy, mint a királyok. Tele vagyunk, tele aranyakkal, az a szonyot ide csalogattam. Megtetszett neki ez az élet, a pénz, a hírnév, a fekete Mercedes. Hey, hódik Miki, Ne foglalkozz vele, öcsém, jó van ez így. de én látom, bátya helyzete van rosszakadó. Bánya a gyász, én az irigyeket jól fogadom. Kommentbe írja, szar a gyerek, rosszak a fogai. Milliókot hibálják a dilének a sorai. A szerelmed is titokban rajtam kattog. Küld el hozzám mester, csak fizes ki a tankot. A ribancoknál most az a hír